Sziasztok, Hanga vagyok, és az előző videómban már említettem, hogy mennyire szeretem az aloe verát, úgyhogy ma úgy döntöttem, hogy kipróbálom az aloe vera hajpakolást. Már egy hete nem mostam hajat a kedvetekért, és nem csak külsőleg, de belsőleg is nagyon jót tesz nekünk az aloe vera, úgyhogy egy aloe vera italt is fogok ma készíteni. Nevelgetek itthon egy aloe verát. Szegény nagyon kis csóri, meg már át kéne ültetni, meg így szét is esett, de pontosan ezért nem belőle fogjuk csinálni a hajpakolásunkat, hanem egy ilyen szuperszónikális aloe vera levelet vettem. Auchanba bárhol igazából meg lehet találni, nagyjából ilyen 6-700 forint egy darab levél. Úgyhogy őt fogjuk fölvágni és használni. Arra figyelni kell, hogy az aloe verának csak a belsejében lévő zselét vagy gélt szabad használni, tehát le kell szednünk majd róla a szúros szélét, a zöld részeket, illetve a zöld rész és a gél között van egy vékony úgynevezett latex réteg, ami mérgező, úgyhogy ezt is le kell mosnunk róla. Beszéljünk egy kicsit az aloe veráról. Az aloe verának kb. 300 fajtáját ismerjük, ezek közül nem mindegyik gyógyító hatású, úgyhogy nem mindegyiket lehet felhasználni ilyen célra. Figyelni kell rá, hogy nem mindegyik ehető például, úgyhogy mielőtt csinálunk belőle egy aloe vera italt, vagy bármit, azelőtt nézzük meg, hogy az ehető fajtát választottuk-e. Amúgy vérzéscsillapító, összehúzó, hámképző, gyulladáscsökkentő hatása van, úgyhogy tök jó pattanásos bőrre, napégés ellen, rovarcsípésre, úgyhogy tényleg millió egy dologra jó. Arra kell még figyelni, hogy terhes, illetve szoptató nők ne fogyasszák belsőleg, illetve 10 éves kor alatt sem ajánlott hosszú távon a fogyasztása. Úgyhogy vágjunk is bele! A hajpakoláshoz felvágjuk az aloe verát, először levágjuk azokat a részeket, amikre nincs szükségünk. Levágjuk apróbb vagy kisebb darabokra. Először a tüskéket vágjuk le. Utána pedig a zöld héját. Ha ezt kisebb darabokra vágjuk le, akkor könnyebben le lehet szedni. Előbb meg kell mosni, apróbb darabokra vágjuk, és összetúrmixoljuk. Találtam egy ilyen régi anyagpelenkát, úgyhogy megpróbáljuk ezen átszűrni. Most, hogy megvan az aloe vera gélünk, valahogy föltesszük a hajunkra. Én arra gondoltam, hogy beleöntöm a tálba, és akkor így belelógatom a fejemet, majd kiderül, hogy működik-e. Az a lényeg, hogy a hajhagymákat is így jól be kell dörzsölni vele. Bekentem a fejemet, vettem egy ilyen nagyon szexi fürdősapit, úgyhogy ezt fölveszem. És amíg dolgozik, addig megcsináljuk az aloe vera italt. Az előzőek után enyhén bizalmatlan vagyok az aloe verával kapcsolatban, úgyhogy nem simán az összetúrmixolt aloe verát fogom meginni, hanem grapefruit, citrom és gyömbér, illetve jó kis termelői hazai méz segítségével csinálunk belőle egy gyümölcslevet, amiben belerakok egy pár darab aloe verát. Ha valakinek van erre amúgy egy jó megoldása, hogy lehet ezt normálisan fölvágni, akkor írjátok már meg, létszik. Így jobb. És akkor ennél a részénél nagyon fontos igazából, hogy jól megmossuk őket, mert ezt már meg is fogjuk inni. Megmossuk, úgyhogy összedaraboljuk, és akkor belerakjuk a kis kancsónkba. Akkor rakjunk bele olyat is, amit szeretek. Grapefruit. Egy kis citrom, darab gyömbér, egy adag méz. Akkor próbáljuk is ki. Egyelőre csak ennyit. És mint a pálinkát lehúzzuk. Az illata jó, citrusos.
Hát, ha nem rágod össze. Nem olyan rossz. Készítsétek el otthon, próbáljátok ki ti is, és írjátok meg kommentbe a véleményeteket, hogy nektek hogy íz lett ez a fantasztikus nedű. Most lemosom a hajamat, és megnézzük, hogy vajon ott is működik-e. Ilyen a hajam az aloe verás pakolás után. Igazából picit puhább, de annyira nagy változást nem vettem észre. Igazából ez egy természetes alternatívája lehet a boltban kapható hajpakolásokkal szemben. Hát, ha van rá időtök, meg energiátok, hogy ezt mind lepucoljátok és rátegyétek a hajatokra, akkor végül is tök jó. Úgyhogy próbáljátok ki, írjátok meg a véleményeteket róla. Ez volt az én idő hangával. Sziasztok!